azzal eloszlathatja a pillanatot, és a nyugatos elkötelezettségű magyarság majd békésen várja otthon az őszi nagy takarítást. Na ennek van vége! Ez a pillanat majd akkor múlik el, ha Orbán Viktor visszaadta Magyarországot! Kocsis Máté, Rogán Antal és Orbán Viktor úgy fárasztja a magyar társadalmat, ahogy a horgász a halat. Enged a zsinóron, feszít a zsinóron, és amikor éppenget a zsinóron, a hiszékely magyar ember mindig azt képzeli, hogy megvan oldva az ügye, hogy talán mégsem Minszk felé vezet a következő lépés. De igen, minden lépésük Minszkbe vezet, az is, amit elhalasztanak. Ideje, hogy a hal fogja ki a horgást! Mi teremtjük a pillanat!